A szabadkai Szvetozár Márkovics gimnázium városunk szívében biztosítja a diákévek minél sikeresebb eltöltését, jól felszerelt tantermekkel, informatika kabinettel, szabadtéri sportpályával, óriási tornateremmel és külön szertorna, illetve asztali teniszteremmel is, ahol mindig van lehetőség a kikapcsolódásra, a feltöltődésre, vagy éppen a napi feszültség levezetésére. Zgrada u kojoj se nalazite izgrađena je davne 1899. godine, što znači da 120 godina ova zgrada egzistira. U našoj gimnaziji nastava se odvija na tri jezika, na srpskom, mađarskom i hrvatskom jeziku. Ukupno u našoj gimnaziji trenutno imamo 856 učenika, u prvom razredu 232, u drugom 219, trećem 223 i u četvrtom razredu 182 učenika. Több mint 800-an járnak ide tehát, így a szünetekben, órák előtt és után a folyosók hamar megtelnek, de bőven akad hely mindenkinek. Azoknak is, akik még nem tudnak dönteni arról, milyen szakmát szeretnének, viszont mindenféleképp tovább tanulnának, és azoknak is, akik tudatosan gimnáziumba készülnek, illetve készültek egykor. Valójában általános iskolában, hát mondhatjuk már felső osztályokban eldöntöttem, hogy ide szeretnék tovább tanulni. Először is azért, mert hát a édesanyám is ide járt, meg hát sok jót hallottam róla, és hogy nagyon jó alapot ad, és ebben tényleg nem csalódtam. Eredetileg az volt a tervem, hogy Zomborba megyek gimnáziumba, de aztán meggondoltam a dolgot, és úgy gondoltam, hogy lehet, hogy jobb lenne otthonról kimozdulni, egy kicsit új embereket megismerni, és nekem tökéletes választás volt akkor, hogy itt a gimnázium. És hát meg vagyok elégedve az egész környezettel, az osztálytársaimmal úgy szintén meg vagyok elégedve, és kollégiumban lakok egyébként, ami nagyon jól jön, mert abszolút nincs messze a gimnáziumtól, szóval nekem maximum 5 perc idáig eljutni. A gimnáziumban párhuzamosan két magyar tagozat van, a természettudományi és társadalmi nyelvi szak. Mindkettőnek nagy hagyománya van, sőt az utóbbit nem igazán lehet máshol tanulni a közelben. A két szak közötti különbség csupán abban van, hogy a természettudományi szakon a felsőbb évfolyamokon, harmadik, negyedik osztályban a hangsúly a reál tantárgyakon van, míg a társadalmi nyelvi szakon a humán tantárgyakon. Mindazok a diákok, akik nálunk végeznek, az elmúlt 25 év tapasztalatából merem állítani, hogy bejutnak az egyetemi karokra, lerakják még a magyarországi felsőfokú érettségit is, és itt jön be újra a képbe a gimnázium, maga a gimnázium, és ezúttal a Szvetozár Márkovics gimnázium is, hiszen a most 8-os diákokra már nem csak a záróvizsga vár, hanem 4 év múlva járjonak bárhova, bármelyik középiskolába, egy állami érettségi is várja őket, amely az általános érettségi lesz a belépő az egyetemekre, az egyetemi karokra. A gimnáziumok ezáltal, így a mi gimnáziumunk is a legjobb diákokat fogják majd kapni, és a legjobb diákok igyekeznek majd beiratkozni. Újdonság ugye a gimnáziumokban, így nálunk is, a 4 választott tantárgy, amely lehetőséget kínál a gyerekeknek és a tanárnak elsősorban, hogy felvegyék a kapcsolatot, és szétnézzenek itt, Szerbiában, vagy akár máshol is, ugye, de mi konkrétan Szabadkán együttműködünk a Községközi Műemlékvédelmi Intézettel, a Szabadkai Történelmi Levéltárral, különböző magáncégekkel, ahova ellátogatunk. A gyerekek megismerkednek sok újdonsággal, amiről az iskolapadban nem hallanak, nem tanulnak. Ezáltal is tágítjuk a látókörüket, és én azt hiszem, hogy a gimnázium, a Szvetozár Márkovics gimnázium olyan sikeres embereket bocsátott útjára, vagy támogatta meg, amely szerintem egyetlen egy vajdasági magyar gimnáziumban se volt eddig. És látván a mostani diákokat állítom, hogy hozzánk még mindig a legjobb diákok iratkoznak be. Napjainkban a patináns épületben, ahol egykor Kosztolányi Dezső, a 20. századi magyar szép próza és líra egyik legnagyobb alakja is koptatta az iskolapadot, és ahol egy külön az ő tiszteletére kialakított emlékterem is van,
egy fiatalos, új lendületű tanári kar oktatja a jövő kimagasló személyiségeit. A nyugdíjba vonult pedagógusokat leginkább az intézmény volt diákjai váltották fel a katedra túloldalán. Én amikor 2006-ban befejeztem, akkor nem gondoltam azt, hogy valaha is lehetőségem lesz visszatérni, és olyan nagy nevek nyomdokaiba lépni, mint akik engem is tanítottak. Úgyhogy amikor annak idején fölhívtak telefonon, hogy lenne számomra ez a lehetőség, hogy elvállalnám-e, akkor egy nagy respekt volt a fölhívás felé, mert tudtam azt, hogy itt nem csak a diákokra van szükség a katedra egyik oldaláról, hanem a tanárnak is állandó jelleggel képezni kell magát. Úgyhogy ott 2014-15, amikor én átjöttem, onnantól kezdve az én életem is egy folyamatos képzés, és ennek köszönhetően mondhatom azt, és látom ugye a tanáriban a kollégákon, akik, ahogy itt említve is volt, ugye részben szintén egykori gimis diákok, hogy tágabb környezetünkben a legkiválóbb tanáraink nekünk vannak. Úgyhogy amikor valaki fölteszi magának a kérdést, és meghallgatja rá a külső válaszokat, hogy miért a gimnáziumot kell választani, akkor tulajdonképpen egy pszichológiai problémára válaszolunk, hát hogy magunknak a legjobbat szeretnénk biztosítani. És az Szabadkán, és tágabb környezetében biztos, mindenki biztos lehet benne, hogy a Szvetozár Márkovics gimnázium. Legjobb tanárok, legfölkészültebb tanárok, és nekünk van a legnagyobb szerencsünk, mert a legjobb diákaink is nekünk vannak. A gimnázium egykori diákjai közül többen tehát tanárként folytatták pályafutásukat. Tóth Ugyonka Krisztina viszont pszichológusnak tanul. Jelenleg Budapesten él, Szabadkára pedig pont egy a gimnáziumban tartott előadása miatt utazott. Én Tornyosról származom, de biztos voltam benne, hogy Szabadka felé szeretném venni az irányt, és ezen belül is valamiért mindig a Szvetozár Márkovics gimnázium vonzott. Nagyon vonzó volt számomra ez a különleges tanterv, hogy tanulunk filozófiát, logikát, pszichológiát, ugye nekem ez már akkor is célom volt, hogy erre menjek tovább, és emiatt nagyon sokat adott nekem ez a gimnázium. Itt tanultam meg igazán kiállni önmagamért és kifejezni magamat, és én jelenleg például ennek köszönhetem a munkahelyemet is, én a Mindset Pszichológiánál dolgozom, mint szakújságíró, klienskoordinátor és marketing munkatárs, és ezekhez mind szükségem volt arra, hogy magabiztosan tudjak kiállni, és én ezt itt a gimnáziumi tanulmányaim során sajátítottam el, és ennek köszönhető az is, hogy annak idején mertem jelentkezni erre a munkára, és aki még csak gondolkodik azon, hogy merre menjen tovább, én mindenképp ajánlanám számára a Szvetozár gimnáziumot, mert számomra rengeteg olyan dolgot adott, amit nem biztos, hogy máshol is megkaptam volna. És hogy miért is éri meg mindemellett még a Szvetozár Márkovics gimnázium diákjának lenni? Nos, többek között azért, mert a tanuláson, a versenyeken, vagy éppen az önkéntes munkán kívül sok új barátot szerezhetsz, akikkel olyan kalandokban vehetsz részt, mint például a végzősök hagyományos szerenádja. Mutatom is. A kettes majd meg lesz, csak ostoba vágy, a tanár majd úgy is egyes kínál. Egyes kap és ötös kínál, a tanácsot nevet kinyen, a kulcsatan karúröpen. A szerenádot tehát minden évben az intézmény negyedikes tanulói adják tanáraiknak május utolsó heteiben, amikor fejezik a gimnáziumot. Szervezetten meglátogatják őket lakhelyükön, ahol saját szerzeményüket adják elő. Cserébe pedig a tanárok megvendégelik őket. Egy kuriózum, egy tradíció, aminek csak is a Szvetozár gimnáziumban lehetsz részese. Amennyiben tehát készen állsz a kihívásokra, akkor keresd fel a Szvetozár Márkovics gimnáziumot február 10-e és 14-e között. A nyílt hét keretében ugyanis lehetőség lesz a tanárokkal személyesen is találkozni, beülni egy-egy tanórára, kipróbálni, milyen a gimis élet. A nyílt héttel, valamint a szakokkal és az iratkozással kapcsolatban minden információt megtalálsz egy helyen, a gimnázium honlapján, a www.gimnaziasubotica.edu.rs címen. Legyél te is gimnazista!